Nem pitin van hideg, így kb. Nem tudom, -6-7. És hát mutatok valamit. Főnök, elaludtál? Minden rendben? Mondom, minden rendben? Ajaj, vigyázz, nehogy valami baj legyen. Nem fázol, testvér? Nem fázol? Csak nem ittál valamit az éjjel. Mondom, csak nem piáztál valamit az éjjel. Nem fázol, tesó? Mondjál valamit a jó népnek. Hallod? Valamit, mondja, hogy hívnak? Hogy hívnak? Mihály? Ez kemény. Én nem vagyok Mihály. Jaj, te nem vagy Mihály, hát pedig nagyon úgy nézel ki, mindenki megmihálylott. Hát meg fogsz ám halni, az vágod? Rendesen kihűlsz és így meghalsz. Tudod milyen az? Megdög lesz, vágod? Nem baj? Miért nem mész be valahol? Menj valami lépcsőházba, vagy nem tudom. Hallod, tesó? Tessék? Mondom, menj be valami lépcsőházba, meg fogsz halni. Hehehehe. Sok sikert, testvére, legjobbakat kívánom. Hát... Azt kívánhatom, mi? Basszus, te mennyire nem vagy képbe, ember, én meg azt hittem beszoktam baszni. Lépcsőházba. Hát nem? Hát mit tudom én, valóban ember, nem? Itt fogsz megfagyni, de vigyelek haza, vagy mi a fasz legyen már? Ne dögölj már meg itt, hallod, ne hagyd magad el ennyire. Komolyan. Na, kelj föl. Mondom, kelj föl inkább és gyalogoljál, hogy nem tudom, menj be valami menhelyre, meg fogsz halni, ember. Tudom. Jesszus, de hogy kész vagy, te hallod? És mit érzel? Legalább egy kicsit olyan... Mi? Most kelek föl. Most kelek föl? Ez kemény. Hát jó van, tesó. Hát akkor szép jó reggelt.